világszám. Így reagáltak az épp új lemezen dolgozó Animal Cannibals tagjai arra, hogy az amerikai színésznő Kate McKinnon hibátlan magyarsággal énekelte el az együttes egyik slágerét. A rappelés ráadásul az egyik legnépszerűbb amerikai talkshowban történt. A rap duó tagjai akár tiszteletbeli tagnak is felvennék a színésznőt, persze csak akkor, ha a forgatások mellett beleférne az idejébe. This is one verse of a song called Józsefváros. Igen, jól hallották, Budapest egyik városrészének neve hangzott el, nem is akárhol, Jimmy Fallon show műsorában, amelyet milliók néznek, de az igazi show csak ezután kezdődött. Jó, hogy itt vagyunk, most végre valamit bemutathatunk, ez a Józsefváros, a mi anyánk. A nemrég Budapesten forgató színésznő Kate McKinnon ugyanis egyszer csak énekelni kezdte az Animal Cannibals 25 évvel ezelőtti slágerét. Itt nem ölted anyát, pálmafár. Teljes álleesés, és ilyen teljes meglepődés volt ez az egész, de hát ez legyen a legrosszabb, ami történik velünk egész életünkben. Meglepődtünk nagyon, igen, sikoltoztunk, én körberohangáltam a lakásomba otthon, és gyakorlatilag mindenki felébresztettem, az összes szomszédnak szóltam, hogy most azonnal mindenki nézze ezt meg, mert ez világszám. Mert az, hogy elénekli azt, hogy tavaszi szélvézet, araszt, az is jó, meg az is egy szép dolog, meg egy szép gesztus, de hogy rappelni magyarul, ez még aztán tényleg a legkeményebb, ez ilyen feketeöves mutatvány volt. Időközben megtaláltuk az úriembert, akinek a világhírt köszönhetjük, ő Erik a sofőr, aki ugye Kéttel sokat együtt volt, és ő tanította meg az Animal Cannibals fantasztikus világslágerét, és azt mondta nekünk, hogy igazából ott forgattak a 8. keletben a Grund környékén, és hát adta magát a helyzet. Jó! A fiúk szerint bár érdemes a helyén kezelni a történetet, a rap duó tagjai mégis úgy érzik, a slágerük amerikai előadása mind nekik, mind pedig Magyarországnak jót tesz. Ezt így érzik Józsefvárosban is. Szerintem ez egy nagyszerű imázs Józsefváros részére, hogy már Egyesült Államokban is híres lett, úgyhogy hajrá Józsefváros, minden vele. Emlékeztek még egyébként erre a nótára, mert ugye ez egy 25 évvel ezelőtt. Jó, Józsefváros. Én nem igazán csak a refrénre emlékszem, de igazán ez... De ismerős nagyon. Jó, hogy itt vagyunk. Most végre valamit bemutathatunk. Ez a Józsefváros, a mi anyánk. Itt neveltve minket a jó anyánk, mert itt sok ember... Hogy van a szöveg? Látod, nem is tudjuk. Figyelj, na, nézzük meg azt az amerikai csajszit. Hogy csinálod? Hol veljut együtt már sok hülye felnöd, hiába ez a hely a szívönkhöznöd. Itt nem ölted anyát, pálmafár. Sikerekek már csak gondolják az iskolát, mert a sok sút jótól már lépni sem lehet. A fontos min a és a pulóvered, vagy barát leszel, vagy ellenség. Itt már nem számít az emberség. Acskát, szakát, ruhában, egy